Hello, sziasztok! Én Történelem vagyok, és egy újabb videóval jöttem hozzátok. A mostani videó elején meg szeretném említeni azt a 4 embert, aki segített nekem, hogy a bemutató videó, amit láttatok, az összejöjjön. Józsefnek, Szefirotnak, Alexnak és Borsodinak szeretném megköszönni. Ők mind nagyon sokban hozzájárultak, hogy meg tudjam szerkeszteni a videót is, meg ezt a bemutató videót, amit láttatok. Úgyhogy nekik nagyon szépen köszönöm a segítségüket. Na, viszont térjünk rá a fontosabb témára. Van az ígéretem, amit be is tartok most, hogy be lesznek mutatva ezek a emlékpénzek 5 forintostól egészen a 200 forintosig, amik vannak fizetőeszközeink, amik apró pénzek konkrétan. Van egyszer egy emlékpénzek 2. Ezt egy másik videóban fogom bemutatni, mert nagyon sok pénz van benne. És van az egy, amiben a legtöbb van, amivel először elkezdtem. Úgyhogy szerintem vágjunk is neki. Ezt akkor én kinyitom, de én szerintem csak végig fogom nektek lapozgatni. Elnézést kérek a fényviszonyok miatt. Előre is. Hát itt a forint van kirakva ezekből az 5 forintosokból. Ez a 75 éves a forint. Idejére készült. Vannak ilyen kis tasak, amiben beleraktam őket. Úgyhogy ja. Kicsit távolabb rakom a kamerát, mert beleakad. A hátuljuk az ugyanolyan, mint a sima pénzeinké, a sima 5 forintosé. Úgyhogy, vagy na, az eleje. Van tisztelt a hősöknek, 2020-as, 10 forintosunk, amit kiadtak. Van a 20 forintosunk belőle, az is 2020-as. Vannak olyanok, amiket majd meg kell pucolnom sajnos, mert nem olyan szebb állapotba jöttek. Van olyan is, aminél van itt egy egész sor kihagyva. Hát ezeket a 20 forintosokat sajnos nem tudom, hogy mivel lehetne nagyon szépen megpucolni. Mert ezek nem az én gyűjteményemből vannak, ezek még a papáméból. És hát ezek már ritkák. Nagyon ritkák. Szép állapotban, meg nagyon drágák is. Akkor volt egyszer 15 éves a gyermekmentő szolgálat. Ezeknek is a nagy része vagy a papámé volt, vagy gyűjteményből vásároltam. Amik például szép csillogósak, nem karcosak, azokat én magam szereztem be. Van egyszer itt a Nemzetközi Eukarisztia Kongresszusi, az a 2021-es darab. Nem akarom annyira elhúzni a videót, úgyhogy rákapcsolok. Itt van még egyszer a 2020-as Eukarisztia. Akkor Budapest 2017 FINA World Championship. Ebből azt hiszem csak egy darabon van. Akkor van még egyszer Családok éve. Nem tudom, hogy mennyire látszik, ez így néz ki. Itt is vannak ugyanúgy ilyen címkék, hogy melyiket mennyire vettem. 125 éves a Magyar Vöröskereszt. Ez 2006-os. Ez sem mostani. Ezeket már nem lehet nagyon a forgalomba föllelni. Bár néha van, hogy Kossuth 100 forintost azt találok. Például visszajáróba egyszer kaptam egy Kossuth 100 forintost 2021-ben. Úgyhogy nagyon érdekes amúgy, hogy van, aki például bedobja a forgalomba, mert hát úgy van vele, hogy nem tudja, hogy mennyit ér, vagy csak jó szándékkal, hogy másnak örömöt szerezzen. Úgyhogy, na jó. Akkor van egyszer
Európai Uniós tagság. Ez, ha jól látom, a évszámot nem látom, 2004. Ja, jól láttam. Akkor van a 56-os, 50-es. Ezek már neoritkák, és a gyűjtők amúgy nagyon vadásszák őket. Mert hát ezeknek fölment nagyon az áruk mostanában. És itt is vagyunk a Kossuth 100 forintosnál, amit meséltem. Ebből van egy, van két fajta, ami egyik a kötőjel nélküli, és van egy, ami a kötőjeles, ahol az évszám van. A Kossuthnak a fejem mögött van az évszám, és ott szokott lenni a kötőjeles és a kötőjel nélküli. Ezt most nem tudom megmondani, de az egyik a ritkább verzió, az viszont többet ér. Nekem is csak 5 darab Kossuth 100 forintosom van. Ez egy üres rész, ez direkt a Kossuthosoknak volt félrerakva. Akkor a tűzoltós, 150 éves a tűzoltóság. Akkor van még egy, ez melyik? Itt a 70 éves forint. Ahogy ott 5 forintoson meg a 75 éves volt. Itt is volt, ami szépen meg volt csomagolva. Akkor birkózó világbajnokság. Lehessen látni. Kicsit visszateszem, akkor így. Majd lesz, amikor bővebben kifejtem őket még jobban, de az a gond, hogy nem akarom nagyon elhúzni a videót. Birkózó világbajnokság, látjátok, ilyen tasakot csináltam neki, majd ezt a tasakot is megmutatom, hogy kell csinálnatok, hogy ne kelljen bennetek. Megint túlzottan közel hoztam. Ez már a jégkorongvilág. Láthatjátok. 2018-as. Látjátok, hogy nincsen rajta egy darab sérülés se. Nem látszódik rajta. Bár amúgy a tasak külső rétege az itt meg van sérülve. De az egy más tészta. Ez is egy korongvilágbajnokság itt. Ez a másik is egy olyan ilyen teli tasak volt. Akkor van még ez. Nemzeti és történelmi emlékhely. 2015-ös. Kicsikét rá közelítek, hogy ti majd a többi érmét is ilyen közelségből meg fogom nektek mutatni, majd még egyszer egy másik videóban, de előre így próbálom így nektek mutatni, nem akarom, hogy nagyon így csillogjon az egész. És ezt én kezdő gyűjtőként gyűjtögettem a nagy részét. Van, ami a papámtól van, de az egy pár darab csak. Vannak, amik nagyon hibátlan és rohanyiból bontottak, azokat ilyen kapszulákban tartom, mint amit most itt is tartok a kezembe. Csak nekik megfelelő méretűt vettem. Ez is ugyanaz még, és itt a vége. Ez volt a 1-es kötet. Jó van, akkor köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat. És iratkozzatok fel, hogyha van valami észrevétele a veterán numizmatika gyűjtőknek, akkor azt osszák meg velem, hogy mi az, amit még mondhattam volna, vagy mi az, amit hibának vélnek. Én mindenre vevő vagyok, meghallgatom, írok rá. A kezdőgyűjtőknek is bármiféle kérdésük van, szívesen segítek. Szerintem a veterán gyűjtők is a chaten szívesen fognak majd írni segítséget a kezdőgyűjtőknek is. Na, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Én történelem vagyok. Sziasztok!